Magyarországtól 2000 kilométerre fekvő Kappadókiába megyünk Göröme városába. Kappadókia az egy térség jelentése pedig a gyönyörű lovak földje, ismert a alakú sziklaalakzatokról, a hőlégbalonoktól nyüzsgő égboltról, sziklából kialakított épületekről, kézműves vázákról és a mintás szőnyegekről. És születésnapunk alkalmából most meglátogatjuk ezt a helyet. Ó, egy kicsit előre szaladtunk. Kezdjük az elejétől. A repülőtéren kis várakozás, repülőre felszállás, 3 óra repülés, Isztambulban átszállás, mivel közvetlen járat nem megy, még 1 óra repülés, és megérkeztünk Görömébe. Taxival még egy 20 perc a hotelig, és végre pihenünk. De csak egy kicsit. Tegnap este 11-kor érkeztünk meg kb. És éjfél után aludtunk el, és most van hajnal 4, most keltünk, mert megyünk hőlégbalamozni. Gyorsan megisszük a kávét, aztán megyünk is. Nagyon kevés kell, hogy meg tudom ennél. Így pedig ilyen centélyezett a tükör, meg az út közepén itt ilyen homokocka. Most fogok meghalni! Induló! Így nem haltunk meg majd most! Bye-bye! Come faccio da sono Next. Ugye l'acqua là? Egy kis pihenés után elmentünk felfedezni a várost és a török ételeket. Ez valamilyen levélbe töltött marhahús, az íze nagyon hasonlít a töltött káposztához. Ez pedig nokedlihez hasonló tésztaféle hússal a közepében. Joghurttal és paradicsom szusszal a tetején. Aztán ahogy sétáltunk az utcákon, megtaláltuk a város leghíresebb szőnyegüzletét, amit fotózáshoz szoktak használni. De ide majd visszatérünk később. A városban rengeteg szőnyeg van. Az utcákon sétálva mindenhol ki voltak téve. Megkerestük a legjobbra értékelt éttermeket, hogy ne érjen meglepetés. És pár óra eltelte után már is készen voltunk a következő tradicionális török ételre.
Mindjárt. Thank you very much. Ez egyszerű cserépedényben sült bárányhús, de nagyon jól elkészítve. Aztán mikor sétálgattunk a városban, találtunk egy ilyen érdekes kis utcát szőnyegekkel körberakva. Mikor felsétáltunk, egy öregasszony intett, hogy menjünk be, és kiderült, hogy ez egy régiségkereskedés. Az összes dolgot ő gyűjtötte az évek alatt. Ott találkoztunk egy lánnyal, aki körbevezetett az egészen. Az egész épület kőből volt kivésve, és akár 1000 éves is lehet. Nagyon káprázatos és hangulatos volt az egész hely. Olyan volt, mint egy múzeum, de mégis otthonos. Na, a születésnapi süteményünk nem úgy alakult, mint ahogy mi ezt elterveztük. A süteményszelet az kemény volt, alig lehetett villával így elszeletelni, meg vagy villával enni, és szóltam a tulajdonosnak, hogy ez most ez így ilyennek kéne lennie. És akkor így Google fordítóval mutatta, vagy mondta, hogy ez fagyasztóból jött sütemény, ők ezt mikrózzák, és azért ilyen. És akkor, ha nem akarjuk, akkor hagyjuk. De amúgy... megy még? Aha. Adni akartunk neki pénzt, mert megsajnáltuk, és mondta, hogy semmi baj, nyugodtan menjünk, 200 méterre van egy cukrászda, megérti, és megsajnáltuk, és adni akartunk pénzt, de nem fogadta el. Aztán most olyan kellemetlenül érzem magam, itt a cukrászda. Ja, akkor ide. Már nem is érzem magam kellemesen. A csapó 2. Eldől. Úgyhogy már elvakarózol, vagy verekedsz? Mind a kettő. Vagy nyalakodsz. A reggeli minden reggel ki volt készítve, a személyzet pedig aranyos volt. Az első nap után meg is jegyezte, hogy kérem az omlettet. At least you okay, you have to pay. Most úton vagyunk egy egész napos csoportos kiránduláson, autóbérlés helyett végül emellett döntöttünk. A föld alatti városokat azért építették, hogy megszállás vagy valamilyen konfliktus esetén tudjanak hova menekülni. Úgy tervezték ezeket, hogy a támadóknak ne legyen könnyű dolguk. Komplex, keskeny járatokat építettek, amiket könnyű védeni, úgy alakították ki, mint egy labirintus. Így akik ismeretlenül odamentek, könnyen eltévedtek. Néhány járatot hatalmas, gurítható kőajtóval lehetett zárni, ezzel is megnehezítve a támadók dolgát. A föld alatti városok úgy voltak kialakítva, hogy húzamosabb ideig lehessen bennük lakni. Voltak alvóhelységek, tárolórészek, konyhák, istálló és templom. A legnagyobb föld alatti város legalsóbb pontja 85 méter mélyen található. Szellőző nyílást is építettek beléjük, de így is el lehet képzelni, milyen lehetett az, amikor több száz embernek kellett féciznie. A túravezető elmondása szerint ezt úgy oldották meg, hogy disznókat tartottak, és amit az emberek kiürítettek, azt a disznók megették, az emberek pedig megették a disznókat. Nyami.
Most éppen megálltunk az autóval. 15-20 percig sétálunk körülbelül egy étterembe, egy folyó mellett fogunk enni. Hát végül megbántuk ezt a csoportos túrát, mert nagyon sokan vannak, és nem a saját tempónkba haladunk, nem úgy megyünk, ahogy mi akarunk. Ha útközben látunk valami szép helyet, akkor nem tudunk megállni, képeket csinálni. Sietni kell sokszor. Most eléggé lemaradtunk, hogy ők nyugodtan menjenek elő, hogy nyugodtan tudjuk csinálni a képeket, meg videót, de azért itt vagyunk a nyomukba. De ebből is tanultunk legközelebb, hogy ha ilyen van, akkor mindenképpen úgy lesz, hogy saját autót bérlünk, és nem csoporttal megyünk. Mert akkor oda megyünk, ahol akarunk, azt csinálunk, amit akarunk, és nem vagyunk másokhoz kötve. Csak úgy gondoltuk, hogy ez így egyszerűbb lesz, mert nem kell vezetni. Siessünk, jobban lemaradtunk. Hát mindenképpen egyszerűbb, mert nem kell vezetni. Meg mondanak plusz infókat, amit mondjuk mi nem tudnánk. De ez a hátránya. Nem gombaleves. They were not just using that for living, but they just built a lot of churches around the area. Like if you Да, я ж каждого шаря. Egy fotót. Nem soká, 5 óra van. Megyünk egy kilátópontra, ahonnan lehet látni a várost, meg a hőlégbalonokat, hogy felszállnak napra, napfelkeltekor. És most, mivel 8:30-kor lesz a reggeli, csináltunk egy kis kaját. Ezt megesszük, és indulunk is. Biztos, hogy erre... Ja, itt is hely! Nézd! Nézd jobbra! Tegnap pont törölték az összes felszállást időjárási okok miatt. Később délután kiderült, hogy azért törölték, mert elvileg nagy volt a szél, de lehet, hogy csak az előrejelzésben volt nagy a szél, mert mi nem nagyon vettünk észre semmilyen szelet. Egyáltalán nem volt szél. Gondolom úgy működik, hogy így ilyen központilag az állam vagy valami szervezet azt mondja, hogy nem lesz jó az időjárás, akkor mindenkinek tiltott a felszállás. És tegnap szépen ugyanúgy felkeltünk napfelkeltére,
Kimentünk, vártunk és sehol semmi. Aztán azt hittük, hogy már ez egy átverés, hogy nem is látszik onnan tőlünk a sok hőlégballon, de aztán később kiderült az oka. És most itt vagyunk, és már látjuk, hogy szállnak fel, szóval ma már biztos, hogy lesz. Úristen, mennyi ember! És tegnap még a szállásról csináltam képet, és láttam nagyon picibe, hogy itt házasodtak. Itt volt egy házaspár, és felkészültek rendesen, volt drón videó is, és csinálták a képeket, és nem élhették ezt meg, hogy felszáll a sok hőlégballon. Valahol itt voltak, igen, ahol mi is most vagyunk. Hát ne lehet, tegnap tudták azt, hogy valahonnan megtudták, hogy törölni fogják. Ha még visszajöttünk a szállásra, hogy innen az elkerülő is csináljunk pár képet. Na, úton vagyunk valamilyen templomféle helyre, az a neve, hogy Dark Church. Na itt az új barátunk. Jön velünk haza, azt mondta. Taxival jöttünk el idáig. Sétálunk, még nem tudjuk, hogy fog kinézni, de ahogy elnézem, mindenhova lehet menni, ott az előbb láttam embereket sétálni. Szóval lehet így be lehet mászni a helyekre, De nem biztos, hogy van körülnézni. Itt van például egy sétaútvonal. Ez a szabadtéri múzeum otthon a számos sziklába vájt templomnak, mindegyiket bonyolult freskókkal díszítették, amelyek a Biblia jeleneteit és szentek életét ábrázolják. Ezek a freskók értékes betekintést nyújtanak a kor művészeti és vallási gyakorlataiba. Itt csak gyorsan csináltam videót, mert minden ilyen épületben tilos a fotózás és videózás. És bent ül egy őr és figyel. A múzeum templomokon kívül monostor komplexumokat is tartalmaz, közösségi terekkel, lakóhelyekkel és konyhákkal. Ezek a komplexumok rávilágítanak a szerzetesek mindennapi életére, akik egykor ezeket a sziklákba vájt épületeket lakták. Érdemes nyitáskor vagy zárás előtt jönni a tömeg elkerülése érdekében. Mi sajnos nem így tettünk, és nem is volt olyan kellemes a nagy tömeg. Akit érdekel a hely történelme, annak ajánlatos lehet a bejáratnál vezetett túrát kérni. Így sok érdekességet meg lehet tudni. Nem bírok. Na most vége van ennek a ilyen Dark Church résznek, belépőseinek. Most kijöttünk ide a pusztára, nagyon-nagyon süt a nap, és már megint elfelejtettük a naptejet, úgy, mint tegnap. És biztos, hogy le fogunk égni. És nagyon-nagyon erősen süt a nap. Hozzád vágom! Na menjél! Szánkózz le! Segíts! Jövök! Gyere! Szaladjál, és akkor nem csúszol meg! Na!
Meghúzol! Hát, itt csak lószar van, vagy valamilyen szar. Majdnem 1 óra itt a napon, tiszta rákvörösök leszünk. Legalábbis én biztos a fülem. És most pedig visszatértünk az üzletbe képeket csinálni. És még utoljára kis séta a városban az utolsó napunkon. Na meg persze a kaját sem felejtjük el. Ez vékonyra vágott sült krumpli marhahússal és paradicsomszósszal. Ez pedig egy egyszerű csirkemell saláta. És jön az utolsó programunk ezen a kiránduláson. Tevegelés a naplementében. Vagy mégsem? Lehet másokkal megyünk. Vagy nem. Ugyanis az történt, hogy a hotelben összekevertek minket. Jeep Safari-ra mentünk el a tevegelés helyett. Pedig direkt kérdeztem, hogy Camel Safari? A csávó erre azt mondja, hogy yes, come. Mikor mentünk egy ideje már az autóval ura volt. Mire Google fordítóval sikerült megértetni a csávóval, hogy mi a Teve Safari-ra jöttünk, már jött a hívás a hotelből, hogy a mi emberünk ott vár minket. Úgyhogy gyorsan vissza a hotelbe, és ezúttal a mi autónkba szálltunk be. Az elejéről lemaradtunk, és a késve is, de legalább megérkeztünk. Hát nekünk ennyi maradt, már csak sétálok utánok. Oradan olur aynen. Nézd ide! De makacs. Ő volt Alexa a kevéje. Ugyanolyan makacs, mint ő. Na, álljál csak le. Na jó reggelt! Éppen pakolunk összefele, mert 8 óra 40-kor megy a gép. Nem soká jön értünk a transfer. Azelőtt még lesz időnk, mielőtt felvesz minket. Kimegyünk a teraszra, még megnézzük a ballonokat, hogy felszállnak. Aztán indulunk is. És utoljára még a város ilyen látvánnyal búcsúzik.
Ha tetszett a videó és szeretnél még hasonlókat látni, akkor iratkozz fel, hogy ne maradj le, mert a közeljövőben jönnek még videók Hawaii-ról, Izlandról, Finnországról és Rómáról.